Sziasztok! Lássuk, mit mutatnak a lapok a következő 48 órára. Szokásos híven 1-es csoport, 2-es csoport, és kezdjünk is bele. 2-es csoportot félreveszem, és lássuk az 1-es csoport számára érkező kártyákat, hogy miről akarnak bennünket tájékoztatni, milyen események érkeznek. Remélhetőleg arról fognak beszélni, hogy mi fog történni. Arra vagyunk kíváncsiak, hogy a következő 2 napban, onnantól kezdve, hogy megtalál a videó téged, mi fog történni, mire számíthatsz. Lássuk! Kijött a kutya, a lilium, a nap, a virágcsokor, és a végére a korbács. Ezek alapján, a lapok alapján azt mondanám, hogy a legfőbb üzenet az az, hogy megéri kitartónak, hűségesnek, őszintének lenni, mert középen a naplapjával azt ígérik a kártyák, hogy ennek egy nagyon pozitív hatása, eredménye lesz, jutalma úgymond, hiszen utána a virágcsokor következik, és a korbács itt nem azt jelenti, hogy fájdalmak érkeznek, hanem pontosan, hogy a virágcsokor gyógyírt jelent ezekre a fájdalmakra. Legalábbis ezt látom pillanatnyilag. Mindjárt kérdezünk még rá majd, hogy mit jelentenek bővebben esetleg. De minden esetre első megközelítésben nagyon pozitív mondani valója van a kártyáknak. Abban, hogyha valamilyen helyzetben kitartó vagy. De megkérdezzük akkor a kutyára, a hűséglapjára, hogy milyen bővebb információt kaphatunk, mi az, amivel kapcsolatban érdemes kitartónak lenni. Mi az, amivel kapcsolatban érdemes kitartónak lenni. Kijött rá az egerek és a hírnök. Lehetségesnek tartom, hogy itt inkább az anyagiakra vonatkozóan van ez a tanács most, hogy függetlenül attól, hogy milyen híreket, vagy milyen újabb információkat hallasz, kapsz, beszélnek körülötted, ha van egy célod, van egy elképzelésed, akkor érdemes amellett kitartani, akkor érdemes ezeket a jobbról-balról érkező jó szándékú, vagy egyáltalán semmilyen szándékú, csak hallomásban tudomásodra jutott információkat mellőzni, és célirányosan haladni, és kitartani amellett, amit te elhatároztál, mert az lesz a helyes út. Kérlek szépen még itt a virágcsokorra, hogy milyen jutalom lesz ez, vagy milyen... kijött rá a keresztés, az útkereszteződés. Ez nagyon is rezonál azzal, amit az előbb mondtam, hogy nálad lesz a döntés lehetősége, hogy figyelembe veszed-e az menet közben érkező információkat, vagy nem. De mindenképpen azt tanácsolják a lapok, hogy te maradjál meg eredeti terved mellett. Akármi ilyen vadnak is tűnik, ezek szerint mindenképpen jó felé haladsz. És a korbácsra is kérnek szépen még plusz információt. Kijött rá a kulcs és a hold, és ami ez alapján jön, az az, hogy ezek a menet közben megélt
hát rossz érzések. Igazából ezt nem fájdalmaknak érzem, inkább ez ilyen nagyon kellemetlennek. Tehát azok az információk vagy hírek, amiket mondjuk ezzel a tárgyal, vagy ezzel az eseménnyel kapcsolatban kapsz, azok nem lesznek kellemesek, kicsit rosszul fognak érinteni, mert olyan tényekről szólhatnak, amelyeket te mondjuk nem vettél figyelembe, mert nem tudtál róla, viszont ez a negatív megélés, vagy ez a rossz, kellemetlen érzés, ez kihoz belőled egy olyan, hát dacot, mondjuk így, egy olyan dacot, egy olyan energiát, ami megerősít téged abban, hogy kitartsál és haladjál az úton, mert ugye középen ott van a nap, és az ami felé te elindultál, és az legyen előtted. Szóval ez a mai kártyák az első csoportot választóknak erről szól, hogy ha van egy terved, van egy célod, akkor minden, ami az utadba kerül ezzel kapcsolatosan pozitív, negatív dolog, azt úgy építs be, hogy azt támogatják a te tervedet, és te ne adjál fel belőle semmit, hanem haladjál afelé, amit te elterveztél eredetileg, mert általában az első gondolat szokott jó lenni, és itt is azt támasztják alá a lapok, hogy tartsák ki mellette, és jó lesz. Köszönöm, hogy itt voltál, köszönöm, hogy meghallgatsz, és köszönöm, hogyha lájkolsz, feliratkozol. Minden jót kívánok az első paklit választóknak, és lássuk, hogy a 2-es csoportot választók, ők milyen információt, milyen üzenetet kapnak a következő 48 órára, mi az, amit ők kapnak. A 2-es csoportot választók mit kaphatnak? A 2-es csoportot választók számára kijött a kardok 2-es, a világ, az érmék ásza, az erő és a kardok 5-ös. Nos, ebből a legfontosabb, hogy középen az érmék ásza van, és mellette az erő, másik oldalt a világ. Tehát nagyon-nagyon következetes és szépen megfogalmazott üzenet ez, ami itt a lapokból most elsőre átjön, mert van egy döntési szituáció az életedben, amiben azon gondolkodsz, hogy az eszedre vagy a szívedre hallgass, és a világ lapjával arra buzdítanak, hogy döntsél. Ne hezitálj tovább azon, hogy most melyikre hallgass, döntsél, mert a döntés sosem tudod meg, hogy jó vagy rossz. De döntés nélkül biztosan rosszul jársz. Általában a halogatás, általában az eltolom magamtól a döntési a felelősséget, az sosem hoz pozitív eredményt, hanem még inkább felhalmozom a nehézségeket az életemben, hogyha ezt a döntést nem hozom meg akkor, amikor elém kerül, akkor, amikor először a fejemben megfogalmazódik, hogy dönteni kellene. Ez egy nagyon fontos jelzés a felettes énünk részéről, hogy amikor először megfogalmazódik a fejünkben, hogy most mit csináljak, merre menjek, merre induljak, maradjak vagy menjek, amikor már ezt így kimondjuk magunkban, akkor ott el kellene dönteni, és nem várni még arra, hogy de mit fog szólni ez, de hogyan fogja érinteni azt, mert ezt sosem tesszük oda mellé, és de hogyan érint ez engem?
Márpedig itt erről szólnak a lapok, hogy legyél bátor, hozd meg végre azt a döntést, amit már egy ideje halogatsz, zárd le, így vagy úgy, mert utána olyan lehetőség érkezik, ami kompenzálhatja még akkor is, hogyha te esetleg érzésed szerint, ezt most jól elrontom gondolattal, zárod le magadban a dolgot, mert abban mindig, annak mindig tudatában kell lenned, hogy a felettes éned, az égiek, az univerzum képes korrigálni, ha te másképp döntesz, mint ami a hosszú távon neked jó lehet. Ők tudnak utána olyan ajánlatot adni, amivel te helyre tudod hozni. És itt pontosan ezt mutatják a lapok, hogy kérlek a hezitálást, a elodázást, a nem merek meghozni a döntésemet, szituációt hajt fel, zárd le, lépj tovább, és majd ők gondoskodnak arról, hogy olyan lehetőséget kapj, ami hozzásegít téged ahhoz, hogy jó legyen utána. Hiszen mi követi itt? Az erő lapja. Az erő pedig azt jelenti, hogy lesz hozzá bátorságod, akármit is kínál fel az élet, akármilyen lehetőséget, lesz hozzá bátorságod azt meglépni, lesz hozzá erőd, hogy végigcsináld, még akkor is, hogyha különböző támadások fognak érni ezen az úton, amin tovább haladsz. Mert ugye a kardok ötösével azért ez sincs kizárva, hogy lesznek támadók is. Igen, lehet, hogy lesz valakit megsértesz, de miért fontosabb más embernek az, hogy ne sértsd meg, mint hogy magadat ne sértsd meg? De lássuk, hogy mit jelent itt a kardok kettese. Milyen információt kaphatunk a kardok kettesével. Kijött rá a főpap és a botok tízese. Hóha! Hát igen, ez nagyon-nagyon is összhangban van azzal, amit most kérdeztem, mert a főpap és a botok tízese azt mondja, hogy vannak olyan berögződéseink, nekem is, másoknak is, ami régi megrögződéseken, vagy például régi családi szokásokon alapulnak, de ezek már agyonnyomnak, olyan terheket raknak ránk. Például, amikor még több évtizeddel, vagy egy évszázaddal ezelőtt, amikor az emberek között még nagyon is elterjedt volt a vallásgyakorlás, az aktív vallásgyakorlás, és akkor még ugye együtt éltek, egy házban éltek általában a szülők, nagyszülők, gyerekek, unokák, tehát a családok azok egy kupacban voltak, és úgy választották a feleséget, vagy a párokat úgy választották össze, hogy mondjuk nem az érzelmek voltak a döntők, hanem az, hogy mit döntöttek a családok, akkor nem volt divat elválni. És ha ilyet valaki tett, illetve ha mégis megtették, hogy valakik mondjuk megpróbáltak szerelemből házasodni, na hát azok aztán megnézhették magukat, tényleg kiátkozták őket, és tényleg el kellett hagyniuk a családot, a szülőföldet, a mindent is, és nem is biztos, hogy mindig kiállta ezt a próbát ez a kapcsolat. Viszont ez a meggyőződés, hogy itt nem szokás válni, és nem szokás ezt, meg nem szokás azt csinálni, ami abból az időből származott, az benne van a tudatalattinkban. Hozzuk magunkkal a génjeinkbe, gyerekként óhatatlanul hallottuk, még ha nem is a szülőktől, akkor a tágabb rokonságból, amikor beszéltek erről. Tehát ez például egy ilyen hitrendszer, amit a főpap itt jelenleg képvisel, de ez a mai körülmények között már nagy teherként
lehet rajtunk. És ilyen hitrendszer miatt mondjuk azt, hogy a családnak össze kell tartani. Én is ezen a véleményen vagyok, igen. Kivéve, hogyha ez a család már rég 300-400 kilométerekre van egymástól, a családtagok, és legfeljebb időnként járunk haza mondjuk a szüleinkhez, és elvárjuk tőlük, hogy ők mindettől függetlenül nekünk azt mutassák, hogy mi jól vagyunk, mi család vagyunk, és amikor meg nem vagyunk ott, és nem látjuk őket, akkor meg hátat fordítanak egymásnak, és alig tudják elviselni egyik a másikat. Tehát, hogy például ilyen típusú berögződést jelent itt a főpap, és itt a döntésképtelenséggel kapcsolatosan ez a példa csak arra volt jó, hogy ilyenek akadályozhatnak bennünket, és ezt csak úgy tudjuk felülírni, hogyha megvizsgáljuk, hogy valóban így gondoljuk azt az ésszel, ami tiltakozik mondjuk az érzelmi döntés ellen. Valóban tényleg így gondoljuk, vagy tényleg csak a rokonságnak az elvárásai indokolják azt, hogy az eszünk más diktál, mint a szívünk? Vagy a falunak az elvárásai? Vagy akárki nem másnak az elvárásai, de nem a magunk jóléte a fontos? Szóval ez az, amit én most ebből a kardok ketteséből látok, hogy ne ezen gondolkodjunk, hogy kinek mi a fontos, hanem azon, hogy nekünk mi a fontos, hogy nekünk mi hozza meg a jót, a valóban jót, és azt szerint döntsünk végre, és zárjunk le dolgokat. És akkor itt rákérdezek arra, hogy az erő mit jelent, mit tudhatunk meg az erővel kapcsolatban. Még egyet kérek. Kijött az igazságszolgáltatás és az érmék 3-as, és itt az igazságszolgáltatással most az jön, ugye, hogy az érmék ászával kapjuk majd a lehetőséget, ha bevégeztük, ha lezártuk ezt a helyzetet, kapjuk a lehetőséget, és az igazságszolgáltatással az ígéretet is, hogy egy olyan lehetőség érkezik, ami tényleg a számunkra igazságot szolgáltat, és egy együttműködést, egy jó kapcsolódási lehetőség. Az érmék 3-as mind a munkaterületén jelent jó kapcsolódást, mind párkapcsolati együttműködésben is jelenthet jó kapcsolódást, tehát ez egy olyan ígéret, hogy ne féljünk attól, hogy most mi lesz utána, bízzunk az igazságszolgáltatásban, mert itt van az erőlapja, az igazságszolgáltatás lapja, a világ, a főpap, tehát ebből a néhány, az érmékásza, néhány lapból már látható, hogy nagyon erős égi támogatásban részesülünk, ha végre sikerül túllépnünk ezen a helyzeten, csak tegyük már meg végre. Hát köszönöm szépen, hogyha itt voltatok, megnéztétek, köszönöm, hogy ha megírjátok, hogy mit gondoltok, mit döntötök, belemertek-e vágni végre a lezárásokba, ami befejezetlen ügyeitek vannak, rámeritek-e bízni magatokat az isteni igazságszolgáltatásra, és köszönöm, ha lájkoltok, feliratkoztok, megosztjátok a videót, és mindenkinek minden jót kívánok, hitet, erőt, kitartást. Sziasztok!